Na, sziasztok! Hamarosan izzítjuk a grillt, és sütünk néhány húst, már be vannak pácolva, és egy ilyen nyári napon a jó kajához jeges italok dukálnak, és hogyan a legegyszerűbb és a leggyorsabb elkészíteni a jégkockát? Hát ugyan a fagyasztóba berakott jégkocka tartóban is készíthetsz, de sokkal egyszerűbb meg gyorsabb egy ilyen direkt jégkocka csinálásra kitalált géppel ezt megcsinálni. Ebben a videóban megnézzük, hogy egyáltalán általánosságban hogy működik egy ilyen jégkocka csinálógép, és azt is megnézzük, hogy konkrétan ez a Vevortól érkezett kis kütyű hogy szuperál. Tartsatok velem ma is! Na és itt közben az első italrendelést meg is kaptam, ugyanis a grillezést nem én csinálom, hanem a feleségem, a Gabi. Ugyanis régebben én szoktam, de mindig az lett a vége, hogy túlsütöttem a húsokat óvatosságból, úgyhogy ő átvette a feladatot, viszont ahhoz, hogy neki jól menjen a sütés, kért tőlem egy koktélt. Az baromi egyszerű, úgy néz ki, hogy rakunk egy kis jeget egy tumblerbe, aztán pedig metaxa és ginger ale. Na nézzük, mit gyártott ez a kis berendezés. Itt a jegeket ebben a kosárban gyűjti, és ugye ez a kosár, ez tulajdonképpen közvetlenül a víztartály fölött van, tehát ugyan ez a része nem hűtött, ez a jégtartó része, amiben a kosár van, így a gépnek a belseje nem hűtött, csak ott van hideg, ahol konkrétan a jégkockákat csinálja, és ezért azért ebbe folyamatosan ugyan olvadnak a jégkockák, de az ugye egyből ide visszafolyik a vízgyűjtő vagy víztároló tartályba, és tulajdonképpen azt a vizet utána újra fel tudja használni. Egyébként azt írja a használati útmutatója is, hogy azt a jeget, amit már így elkészült, azt, hogyha nem használod fel egyből, akkor érdemes lehet berakni a fagyasztóba. Na, szóval 5 csillagos metaxa. És gyömbér. Na és közben már jön is a következő adag. Tök jó, hogy ezzel a kis lapátkával így ide belekotorja ebbe a kosárba. Ügyes kis kép szerintem. Na. Úgyhogy most akkor már indulhat a grillezés végre, hogy a Gabi megkapja az üzemanyagát. Nagyon pici ez az egész kis gép, olyan, mint egy ilyen félhűtőtáska körülbelül akkora, tehát tényleg így látod, hogy milyen kicsi a kezemhez képest is akár, és felnyitható. Itt van ez a jégtároló kosara, majd látni fogjuk közben, hogy ott bent, amikor legyártja, akkor egy ilyen kis lapáttal ide így kisöpri, így beletolja ebbe a kosárba, tök jó. És amikor itt van neki egyébként ilyen infraérzékelője, itt két oldalt, amikor ez a kosár megtelik, akkor érzékeli, és akkor leáll a jégcsinálással, van hozzá egy ilyen kis jégmerő lapát, és egyébként ide a kosár alá kell betölteni a vizet. Itt van egy ilyen max jelzés, odáig kell feltölteni vízzel, gyert egy bele is öntöm. Most elvileg egy tisztítást csinál magában, amikor ezek a csillagocskák világítanak. Ezt egyébként azt ajánlja a gyártó, hogy így hetente vagy bizonyos időközönként is meg kell csináltatni vele, hogy a gép a saját maga belsejét kitisztítsa, meg most mivel tiszta új, ezért én az első használat előtt is csinálok egy ilyen tisztítási ciklust, hogy a belsejébe, hogyha van valami, akkor az kijöjjön, de hát elvileg amúgy nyilván gyárilag tisztának kell lennie. Most így látszik, hogy így belül így spricceli a vizet, gondolom, hogy így átkeringteti saját magán keresztül a vizet ez a
tulajdonképpen ez a tisztítás. Itt a gép alján van egy ilyen kihúzható leeresztő dugó. Ezzel ennek a dugónak a kihúzásával le lehet ereszteni a tartályából a vizet. Most a tisztítási ciklus után természetesen leeresztettem. Na és akkor nézzük végre élesben a használatot. Most már, hogy a tisztításhoz használt vizet leeresztettem, öntök bele egy újabb adagot. Ez egy literes kancsó, majdnem tele volt, nem érte el a maxot, tehát ezek szerint olyan 1,2 liter körül férhet bele. Kosár vissza a helyére, fedél le, és akkor most a Select gombbal át lehet állítani a tisztításról a jégkocka csinálásra. Kétféle jégkockát tud csinálni, kicsit és nagyméretűt, hát egyébként nem kocka lesz ez, majd látni fogjátok. Én azt mondom, hogy először próbáljunk meg apró jégkockát csinálni. Itt beállítod, itt ugye mutatja a nagy vagy meg a kicsi kockát, és akkor on. Hallatszik is egyből, hogy beindul a ventilátor, olyan hangja van, mint egy hűtőszekrénynek, mert ez egyébként egy kompresszoros hűtőberendezés van benne a belsejébe, nem túl hangos. Mind a két oldalán van egy ilyen rácsos szellőzőnyílás, itt érezni, hogy ezen a bal oldalon szívja be a levegőt, és itt a jobb oldalon, itt pedig fújja ki a meleg levegőt. Durva egyébként, hogy volt ez körülbelül egy 5 perc, szerintem maximum, és nézd, ilyen kis csőszerű izékat csinált. Most átnyomom szerintem, hogy nagyot csináljon, megnézzük, hogy milyen a nagy. Kilenc darabot csinál egyszerre, és akkor ez a nagyobbik méret, olyan, mintha egy ilyen kis mini feleses pohár lenne. Egy ilyen kis egyik végén zárt csövecske. A következőt pedig magamnak, ez egy kicsivel klasszikusabb koktél, úgy hívják, hogy nagy fröccs, ami, illetve nem, mert hosszú lépés, ami úgy néz ki, hogy bor. Jó, vörösbor, de vörösborból miért ne lehetne fröccsöt csinálni? És mivel nem hűtött, ezért ebbe is néhány jég, meg szóda. Hát nincs már benne sok bubi, na mindegy, egészségetekre. A fröccs se rossz jéggel. És úgy működik, ott hátul látszik az a fehér ilyen műanyag rész, az ide így felcsapódik ezekre a fémpöckökre, és annak a belsejébe nyom bele vizet, és ezek a fémtüskék, ezek azok, amik hűtik, és gyakorlatilag ezekre fagy rá a körülöttük lévő víz, és ugye így keletkeznek ezek az ilyen egyik végön zárt hengeres jégdarabok, és ezek után, mikor ezek elérnek egy megfelelő méretet, akkor az a fehér ilyen műanyag rész így hátra megy, és akkor ide be tudnak potyogni
ezekről a fémpöckökről be tud potyogni a jég, és utána itt alul van egy ilyen kis tolólapszerű lapát, ami ide feltolja, ide áttolja ebbe a kosárba. Szerintem nagyon ötletesen van megcsinálva a mechanikai része is. Na, közben már hallod az alapzaját a krumplisütőnek, de kell a következő üzemanyag. Ez a Metaxa nem gyömbérrel, hanem tonikkal. Ez a Metropolitan Cocktail elvileg. Úgyhogy jég. Metaxa és tonik. Nos, én előtte soha nem próbáltam még ilyen jégkocka csináló berendezést, és igazság szerint voltak fenntartásaim, hogy egyáltalán normálisan működik-e egy ilyen, meg hogy egyáltalán van-e értelme, de most, hogy így elkezdtük készíteni magunknak az italokat a nyári melegben, meg láttam működést közben, azt kell, hogy mondjam, hogy igazából tök jó kis gép ez, ahhoz képest, hogy milyen pici, teljesen hatékonyan működik, tehát egy ilyen körülbelül 5 percenként nyom egy adag ilyen jégkockát, vagy hát jégcsövecskét, vagy mit tudom én, hívjuk is bárminek. 9 darabot csinál egyszerre, és azért ez így elég jól termel, tehát mi ketten a feleségemmel nem tudunk olyan gyorsan inni, hogy kifogyjunk a jégből, hogyha a kis gép folyamatosan megy. A linkjét beteszem a leírásba, nézzétek meg, egyébként a Vevornál ez a legkisebb és a legolcsóbb berendezés, de én úgy látom, hogy ilyen úgymond családi vagy háztartási célra ennek is bőven elégséges a teljesítménye. De vannak ennél jóval nagyobbak, sőt a Vevornál egészen ilyen kereskedelmi célra, vagy ilyen éttermi vendéglátóhelyek számára alkalmas méretű gépek is vannak. Ez egyébként ilyen 40 000 forint körül van, ha jól emlékszem. Ez tulajdonképpen nem sok, hogyha szereted jéggel inni az italokat, akkor ez egy sokkal egyszerűbb, meg gyorsabb megoldás, mint hogyha a fagyasztóba, ilyen jégkockatartóba kellene csinálni, és arról nem beszélve, hogy ez egy sokkal termelékenyebb megoldás, mert most abba tudsz csinálni, meg tudom én, 15 darabot egyszerre, ráadásul mire az megfagy, szerintem a fagyasztóba az minimum 1 óra, ezzel 1 óra alatt így, hogy 5 percenként nyom 9 darabot, hát nem tudom, elő lehet állítani egy fél vödörrel, szóval nem ugyanaz a termelékenység, úgyhogy igazság szerint én tudom ajánlani. Én korábban nem voltam egy jégkockapárti, de elképzelhető, hogy ezentúl többet fogunk jéggel inni italokat. Na, sziasztok!